Gyere, cit. Gyere, cit. Gyere. Gyere vissza. Gyere, cit. Cit. Kap kaját? Majd mindjárt adok neki káposztát, ne legyintek. Hát szia. Cit. Milyen kaját fog kapni? Szia. Nem bántál a bolombaska. Milyen kaját fog kapni? Káposztát, most mondom. Ja. Mindjárt készül a kajád. Megmelegettem a tisztegyet. Hát. Készül a kajád, hát. Ne menj el, cica! Ne menj, mindjárt jön a kajád. Levírózom Antinak. De hol vagy? Cici. Gyere. Cic. Jaj, de finomatka. Na, egyél. Na, ja. De kényesen eszik, nézed már, lehet, hogy meleg. Nem baj, most már tudni fogja, hogy jöhet kajálni. Majd meget egy cicó. Na.